A titokzatos tojásfestő. Nádországon innen, Sásországon túl, két vadalmafa között terült el Szarkaláb király birodalma. Volt benne három rozzant viskó, három földbe vájt putri, na meg egy kidőlt-bedőlt falu, erről-arról támogatott kunyhó. Abban a kunyhóban éltek-élt Riogi bácsi, Szarkaláb király nyugalmazott udvari madárjesztője. Húsvét közeledtekor vette a kalapját, s kopogó falában elbicegett valamerre. Hogy merre? Senki se tudta, senkinek se mondta, ezért is nevezték el titokzatos Riogi-nak. Hely, pedig besokan is szerették volna tudni, hová tünedezik el húsvéttájt az öreg Riogi bácsi. Bizony, mindmáig se tudná senki, ha egy kotnyeles kis csóka el nem kotyogta volna a csókatéren a garabonciásnak, aki aztán elhíresztelt fűnek, fának. Így tudtam meg én is. Riogi bácsi ringyes-rongyos köpönyegében, lyukas kalapjában egyenest Kökörcsin felé vette az útját, de nem ment a városba, a kalácsvári keresztútnál befordult a kökörcsini nagyerdőbe. Ám ott is csak a kerektisztásig ballagott, a kerektisztás kellős közepén belefújt egy fűzfa sípba. A harmadik sípszóra, uram fia, oda sereg lett a világ minden rókája. Kis róka, nagy róka, megtermett és apróka, mind köréje gyülekezett, mind elébe állt. Amikor a legöregebb sántaróka is elővan szorgott, imígy dörrent rájuk a vén madárjesző. Emlékeztetőül hívott egybe titeket, nyúl rettegi róka népség. Riogi, a mezők ura, hogy figyelmeztessen a rég megkötött egyességre. Erre a legöregebb róka mély meghajlások közepette Riogi bácsi elé sántikált, s minden rókák nevében így felelt. Mezők ura, biztosítalak, a nyúlrettegi róka népség jól tudja, mi az egyesség. Húsvét előtt egyetlen egy nyúlnak sem eshet bántódása a kökörcsini nagy erdőben. A sunyi róka népség bólogatott sűrűen, s hajlongott alázattal, miközben karban szúgta ezer és ezer rókatorok. Rókaháj és rókamáj, ezt ígérte a rókaszáj, s ígéretünket megtartjuk, a nyulakat békén hagyjuk. Fessék meg a hímes tojásokat, s vigyék széllyel a világba, addig nem lesz egyiknek se bántódása. Riogi bácsi helyeslően bólintott a fejével, s hármat tapsolt a kezével. A harmadik tapsolásra tenger nyúl gyűlt a tisztásra. Kedves tojásfestő nyuszik, van-e felpanaszolni valótok? Jaj, lett erre sírás, rívás, s a legöregem nyúl térdre borult az öreg madárjesztő előtt. Hallgass meg a mi panaszunk, mezők ura! Igaz, hogy a rókanép most nem kerget meg egy nyuszit sem, békén hagynak bennünket, de egy ismeretlen ellenségünk minden áldott éjjel össze-vissza maszatolja a legszebb húsvéti tojásokat. Hiába állítunk őrséget éjszakáról éjszakára, oda lesznek a legszebb hímes tojások, jaj nekünk, mit tegyünk? Hét határba hallatszott a nyuszik zokogása. Riogi bácsi erősen törte a fejét, s közben mindegy szálig alaposan szemügyre vette a rókákat, de azok állták a tekintetét, bizony, nem jutott a rejtély nyomára. Végül is azt határozta el, hogy ő maga lesz a strázsa.
hanem ötöt fertály órányi strázsa után ott nyomta el az álom a tojásfestő műhely kapujában. Hortyogása elhallatszott Kalácsvárig, Kökörcsinig. Amikor a Kökörcsin öreg torony rossz órája elütött az éjfélt, egy nyúlbőrbe bújt apróka, icipici kis róka lopakodott a tojásfestő műhelybe. Belebotlott egy vödörbe, beleesett két csöbörbe, összekevert egy tucat festéket, s aztán nagy áhítattal, egy tűzre való ócska meszelővel sorra bemaszatolta a legszebb tojásokat. No, az első csörömpölésre felébredt Riogi bácsi, de nem termett tüstén talpon, félig huny szemhéja alól lesett ki a nyúlbőrbe bújt garázdálkodó rókafira, hanem amikor a legislegszebb hímes tojást vette a kezébe, egyszeriben hozzáugrott, s fülön csípte őkelmét. Lesz nem ulas, fekete leves, csúfidő, hó fújt a szeles. Dörrent rá keményen Riogi bácsi a pórújártra. Nem mented az írhát, te rossz csont! Hanem azért a másik kezével csak belenyúlt szakadt lebernyege lyukas zsebébe, igazlátó pápa szeméért hadd lásson be véle a kis imposztor szívébe. No, de alig, hogy föltette az orrára, már is leesett az álla. Szélforgó és papramorgó, ki hinné, nem rossz szándékkal jött szegény, meg akarta tanulni a tojásfestés csínyát, bínyát, művészetét, de a nyuszik elkergették. Ezért jött hát éjjelente nyúlbőrben, túljárva az őrség éberségén, festeni akart. Így van, így, szóról szóra, szepegte a csupa festék rókafi. Ó, de ilyet sose hittem volna, csapta össze a kezét Riogi bácsi. Ám, hogy elengedte a kicsi róka fülét, az uszgyi, elszaladt, tán még most is szalad.